A település polgármestere ünnepi beszéddel köszöntötte a jelenlévőket, majd ismertette a programot. A közösség vezetője elismerését fejezte ki a szervezőknek, akik fáradhatatlanul dolgoztak a szüreti nap megvalósításán. A résztvevők nem csalódtak, hiszen vidám és családias volt a hangulat a rendezvényen. Bodrog keresztürkösségünkre, ez a sok más tokahegyei településhez hasonlóan is megszervezi a szüreti napot. Ez az örömről, a szórakozásról, az evésről, az ivásról szól, és természetesen a szőlősgazdák. Szőlősgazdák a traktoraikkal felvonulnak, szőlőt szüretelünk. Gyakorlatilag egy egész pezsgő gyakorlatilag, ami mai nap folyamán megy. Gyerekeknek ugrálóvár. A hagyományokhoz híven végigvonulunk Bodrog keresztül főutcáján, megszenteljük a bakhusszobrunkat, meglocsoljuk borral jó termés reményében. Egy igazi kis kulturális kis pezsgő nap ez Bodrog keresztúron. Minden évben, mikor ugye szüret van és beköszönt Tokahegyen a vénasszonyok nyara, akkor minden évben megszervezzük ezt a szüreti mulatságot. Kicsik, nagyok, fiatalok, öregek, idősek, mindenki részt vesz ezen a rendezvényen, településünkön. A mai nap folyamán ugye a szüreti felvonulással kezdtük, megérkeztünk a plébánia udvarára, és itt pedig folyamatos zenés, táncos mulatságok, valamint a gyermekeknek csoki szökőkút is, természetesen nem maradhat el a borkóstolás, ami délután 3-tól várja az ide látogató település lakóit és a turistákat. Legvégén természetesen egy igazi táncházzal várjuk az ide látogatók, az pedig lent lesz a Bodrog keresztúri faluházba. A polgármester szólt Bodrog keresztúr testvértelepülés kapcsolatáról is. 2011 óta tart Maros keresztül és Bodrog keresztülnek a testvéri települési kapcsolata. Nagy dolog ez az életünkben, hisz ugye az elmúlt két évben ugye a Covid vírus sajnos akadályozta a testvér településnek a kapcsolatát, úgyhogy az éven megérkezett Maros keresztül polgármester asszonyos delegáció, akik nagyon nagy szívesen és nagy vendégszeretettel várunk. Megtörtént a visszahívás is, de amit tudni kell, hogy jövőre 2023-ban, ha minden jól megy és nem ütközik semmi, akkor Maros keresztúr fogja megtartani a keresztúr nevű településeknek a találkozóját, ahol közel 30 darab keresztúr nevű település fog vendégül látni Maros keresztúr, határon innen, határon túl, Kárpátaljáról, Felvidékről, Erdélyből, és természetesen az anyaországból is. Tehát igazi magyar találkozó lesz. Maros keresztúr polgármestere is köszöntötte a jelenlévőket. Kovács Edit háláját fejezte ki, hogy újra Bodrog keresztúron lehet, bár egyúttal kicsit sajnálkozott is, hiszen településén hasonló rendezvényt hagyott, gazda nélkül. De úgy érezte, több év után itt a helye, hiszen vannak az örömre, mert ismét együtt lehetnek és találkozhattak hosszú évek után. Mi most érkeztünk meg fél egykor éppen az esemény előtt. Szomorúan mondom el, hogy otthon egy hasonló rendezvényt hagytam most gazda nélkül, viszont ott minden évben és minden rendezvényen velük vagyok, ezért tartottam fontosnak azt, hogy most egy picit úgy magukra hagyva itt legyek jelen ebben a közösségben. Ez az első alkalom, hogy újra együtt vagyunk, és eljöttem meglátogatni a testvértelepülésünket. Viszont nagyon szép események voltak 2018 előtt, az a két év, amikor még a régi polgármester úrral utoljára itt a Nemzetek találkozóján vettem részt, ahol a francia és lengyel testvértelepülések is jelen voltak, tehát hogy egy tényleg nagyon érdekes multikulturális csere volt ez. És 2018 óta nem jártam Bodrog keresztúron, és Bodrog keresztúr sem járt nálunk azóta, de viszont előtte a községnapokon, a falunapokon és hasonló rendezvényeken rendszeresen látogattuk egymást. Én azt mondanám, hogy évente ilyen 3-4 találkozás történik rendezvények alkalmával. Voltak már programjaink az iskolák között is, ami nagyon jól sikerült, és konferenciákra is szoktak ellátogatni az itteni pedagógusok a Maros keresztúri iskolában. A megnyitó után különböző korosztályok kápráztatták el közönséget a néptánc tudásukkal. Először a Bodrog keresztúri nyugdíjas klub mutatta be produkcióját. Későbbiekben a Nyitnikék óvodai néptáncosai az alkalomhoz élő műsorát tekinthette meg a közönség. Szépen lopom a szőlőt, elaludt az öreg csősz, furkos bota kezében, vaskalap a fejében, el a kis kosár! Végezetül pedig Ötvös József általános iskola diákjai mutatták meg tudásukat. Jaj, de aranyos!
Mindezek után Rozgonyi Anna kápráztatta el a nézőközönséget tánc tudásával. A műsorokon felül kézműves foglalkozásokon és borkóstoláson vehettek részt a látogatók. Különböző kézműves portékákat vásárolhattak, különböző szörpöket, horgott plüssöket és kézzel készített és díszített szappanokat. A rendezvény jó hangulatba telt, és mindenki megtalálhatta a számára megfelelő elfoglaltságot a Bodrogkeresztúri szüreti napon.